Szeretettel köszöntök mindenkit! Víz nélkül nincs élet. És azt már megtanulhattuk, hogy a 21. században a víz mindennél fontosabb kincsé válik, a víz feletti uralom megszerzése pedig a hatalom számára mindennél fontosabb lesz. És hogyha eddig azt gondolták, hogy a víz az egyfajta emberi jog, a vízhez való jog az egy alkotmányos jog, akkor tévedtek. Mostantól ugyanis új idők jönnek. A brutálisan megváltozó világunkban a hatalom rá akarja tenni a kezét a vízre. Mindenfajta vízre. Nemrég országos kampányt indítottunk annak érdekében, hogy megakadályozzuk a fúrt kutak regisztrációját, miután a kormány bejelentette, hogy idén év végén lejár a moratórium, és mindenkinek be kell jelentenie, regisztráltatnia kell a kútját. Orbán Viktorral is vitatkoztam erről a kérdésről a parlamentben. Ugye ez évben, 2023 év végén lejár a furtkutakkal kapcsolatos moratórium, és jogosan aggódik sok százezer magyar honfitársunk, jogosan fél attól, ami már megtörtént Belgiumban, hogy regisztráció során azt mondták, hogy nem kell majd fizetni, aztán most már vízórát szereltetnek föl Belgiumban, jogosan fél ettől a vidék Magyarországa. Ami a furtkutakat illeti, azt tudom mondani önnek, hogy ilyen javaslatok nálam radikálisabb ellenzőjét nem fogja megtalálni a parlamentben. Tehát rám számíthat. Első hallásra is nagyon sokan fölháborodtak a hír hallatán, de a helyzet ennél sokkal súlyosabb. Az élelmiszer árakon keresztül ugyanis mindenkit érinteni fog, hogyha megadóztatják vagy megsarcolják a kutak tulajdonosait. Ráadásul ez az egész egy globális terv része. A magyar kormány is brüsszeli nyomásra jelentette be a kutak regisztrációját, azt pedig régóta tudjuk, hogy az Európai Bizottság kiszolgálja a globális nagyvállalatok és pénzügyi körök érdekeit. Márpedig a Világgazdasági Fórum különös figyelmet fordít az ENSZ vízügyi konferenciájára. Ezzel kapcsolatban a világ vezető globális nagyvállalatait tömörítő szervezet a következőket írja. A vízügyi konferencia célja, hogy felhívja a figyelmet a globális vízválságra, és döntést hozzon a nemzetközileg elfogadott vízzel kapcsolatos célok elérése érdekében tett lépésekről. Nos, számunkra az ilyen lépések általában korlátozásokat, áremelkedéseket, a globális nagyvállalatoknak és kormányoknak pedig mindenek feletti kontrollt és még több pénzt szoktak jelenteni. Ezt már megtanulhattuk az elmúlt 3 esztendőben. Most nem csak azt kérem, hogy iratkozzanak fel a csatornámra, nézzék meg, osszák meg a videómat, hanem azt is kérem, hogy velem együtt cselekedjenek. A víz ugyanis nem pártügy, hanem mindannyiunk közös ügye. Ma azt is elmondom, hogyan tudnak segíteni. A Világgazdasági Fórum kiemelt figyelmet szentel az ENSZ 2023-as vízügyi konferenciájának, és nem is titkolja, hogy a víz státuszának megváltoztatása a célja. Szó szerint a következőket írják. A Világgazdasági Fórum a 2022-es éves találkozóján elindította a Globális Vízgazdasági Bizottságot, amely a víz, mint közjó értékének és kezelésének megváltozott módjairól fog majd beszámolni. A Világgazdasági Fórum évek óta olyan ajánlásokat tesz a Covid-dal, az ukrajnai háborúval, klímaváltozással és most a vízzel kapcsolatban is, amelynek az árát végül az adófizető polgárok és sohasem a globális nagyvállalatok fizetik meg. És miközben így az emberek egyre szegényebbek, a globális multicégek és a velük együttműködő magyarországi nagyvállalatok is egyre gazdagabbak lesznek. A költségekről már is beszél a Világgazdasági Fórum a víz kapcsán is, figyeljék csak. Egyértelmű, hogy újra kell gondolnunk megközelítésünket a víz legjobb elosztására és értékelésére vonatkozóan. Hogyan oszthatjuk meg a globális felmelegedés által súlyosbított aszályok és árvizek megelőzésének vagy mérséklésének a költségeit? Teszi fel a kérdést a Világgazdasági Fórum. És miközben a Világgazdasági Fórum vezetői fennkölt gondolatokkal elemzik, hogy hogyan osszuk meg a költségeket, az ENSZ, az Európai Unió vezetői, a kormányok, közöttük a magyar kormány is, megdöbbentő módon rendre pontosan olyan intézkedéseket hoznak, amelyekről Klaus Schwabék álmodoznak. Figyeljék csak, mi történik Franciaországban.
Emmanuel Macron, francia elnök 2023. március végén meghirdetett egy vízügyi tervet. A különböző bejelentések között a fő hír az, hogy a fogyasztók számára emelkedik a víz ára. Az első néhány köbméter vízért szerény, önköltséghez közeli árat kell fizetni, és ezt követően egy bizonyos szint felett a köbméterenkénti ár egyre magasabb lesz. Mindeközben a francia állam néhány éve nagy vízgyűjtő medencéket épít, ami nagyon heves tüntetésekhez vezetett, mivel sok gazda tiltakozik az ellen, hogy ezeket a víztartalékokat állítólag csak egy szűk körnek szánják. Ugyanakkor az egyik francia oknyomozó újság arról írt, hogy a francia kormány titokban azt tervezi, hogy nagyon nagy mennyiségű édesvizet exportál az öbölmenti arab országokba olajért cserébe. Mindezzel párhuzamosan az Európai Unió vezetői elkezdték rákényszeríteni az európai államok kormányait, illetve a kormányok a lakosságot, hogy regisztráltassák, engedélyeztessék az akár korábban fúrt kútjaikat. Mindennek a folyamatnak a nagyon súlyos és nagyon komoly veszélyeiről mindjárt beszámolok. Előtte azonban nézzünk még valami mást. Nézzünk egy friss példát, hogy hogyan egészítik ki egymást, mint egyfajta mozaik vagy kirakós játék a politikai döntéshozók és a Világgazdasági Fórum globális nagyvállalatai. Miközben az Európai Unió parlamentje arról tárgyalt, hogy 2030-ig a klímavédelem miatt az E-osztályig kell felújítani az épületeket, és arról szavazott, hogy 2028-tól csak olyan házakat építsenek, amelyek gyakorlatilag nem bocsájtanak ki további üvegházhatású gázokat, a Világgazdasági Fórum zászlós hajójának számító globális nagyvállalat, a JP Morgan Chase, amely mellesleg az Amerikai Egyesült Államok legnagyobb bankja és piaci kapitalizációja alapján a világ legnagyobb bankja is, szóval ennek a JP Morgan Chase-nek a vezérigazgatója, egy bizonyos Jamie Dimon azt javasolta, hogy törvényesen engedélyezzék a telkek és egyéb magántulajdon, az ingatlan vagyon kisajátítását, ha ez sérti, illetve lassítja a dekarbonizációs program végrehajtását. Az úgynevezett kötelező épületkorszerűsítések egyébként is a hitelintézeteket gazdagítanák, de Jamie Dimon javaslata egyenesen a Világgazdasági Fórum reklámja felé lökné az emberiséget. Visszatérve a víz kérdésére, foglaljuk össze, hogy miért is annyira veszélyes a fúrt, illetve ásott kutak regisztrációja, engedélyeztetése. Ugye a magyar kormány engedve a brüsszeli nyomásnak bejelentette, hogy idén, tehát 2023 év végéig mindenkinek regisztrálnia, illetve engedélyeztetnie kell a fúrt vagy ásott kútjait. Mit szeretne most a magyar kormány? A mostani szabályozás lényege, teljesen mindegy, hogy fúrt vagy ásott kút, néha locsolunk belőle, vagy egyáltalán nem használjuk, minden magyarországi kutat be kell jelenteni. Ásott kúthoz nem szükséges tervdokumentáció, a fúrt kutakhoz viszont igen. Tehát hiába ingyenes és könnyített a bejelentés, a szakembert a tervdokumentáció miatt ki kell fizetni, aminek költsége munkától függően 100-200 ezer forint körül is lehet, de ennél jóval magasabb költségekkel is járhat az 50 méternél mélyebb kutakkal kapcsolatos adminisztráció. Mire hivatkozik a kormány? A vízgazdálkodás biztonságát és a rendelkezésre álló vízkészletek észszerű felhasználását szeretné elérni a kormány az elmúlt évek asszályaira hivatkozva. Mi a gond a kormány érveivel? Az asszály nem azért okoz problémát, mert az emberek kútjaikból öntöznek, hanem azért, mert az elmúlt évtizedekben a kormányokat súlyos mulasztás terheli, amiért nem tettek semmit a mezőgazdaság vízgazdálkodásának fejlesztésével kapcsolatban. Sőt, botrányos módon jelentősen csökkent az öntözött területek aránya. 1970-ben 350 000 hektárt öntöztek, ez 2020-ra 100 000 hektárra csökkent. Fejlesztéssel már rég megoldható lett volna a vízprobléma.
Példának ott van Izrael, az ország fele sivatag, időjárása a legszélsőségesebbek közé tartozik, mégis a fejlesztéseknek köszönhetően minimális vízgazdálkodással olyan öntözéses mezőgazdaságot tudnak működtetni, amivel szinte 100%-ban önellátóak. Ezzel szemben Magyarország már olyan alapdolgokban is importra szorul, mint a hagyma, fokhagyma és rengeteg szezonális zöldség. A kormányok mulasztása miatt pedig az aszály is egyre nagyobb károkat okoz. Több mint beszédes, hogy Izrael ugyanúgy évi 120 millió köbméter vizet használ öntözésre, sokkal nagyobb területen és sivatagi körülmények között, mint Magyarország. Ők hatékonyak, mi pedig nem. Ez a valóság, és ez egyértelműen a kormány hibája és mulasztása. Mi állhat a kormány terveinek hátterében? Más európai országok példáját látva alapos a gyanú arra, hogy a kormány nem a vízkészletek észszerű gazdálkodását tervezi, hanem az ellenőrzéssel át akarja venni a vízgazdálkodás felett az irányítást azért, hogy adóztatással még jobban megsarcolja a magyar embereket, őstermelőket és más mezőgazdasági vállalkozásokat. Ez a folyamat Európa számos országában elindult. A globális folyamat kezd kirajzolódni, ilyen ország például Hollandia, ahol a kormány minden eszközzel megpróbálja ellehetetleníteni az állattartókat, azért, hogy a hús és tej helyett rovarfehérjékre és más hasonló élelmiszerekre kényszerítsék rá a társadalmat. Hasonló a helyzet Belgiumban, ahol ugyanazok a folyamatok játszottak le, mint amit most Magyarországon akarnak bevezetni. Mi történt Belgiumban? 2017-ben bejelentési kötelezettséget írtak elő a kutakra, könnyítéseket ígértek, később pedig adók sokasságát vetették ki azokra, akik ezeknek a kutaknak a vizét használják. Hogyan adóztatják Belgiumban a kutak tulajdonosait? Két kategória van. Az elsőben a kisfogyasztók tartoznak, akik évi 500 köbméter alatt fogyasztanak. Hogy milyen adókat vetettek ki rájuk, miután regisztrálták a kútjaikat? Vízszennyezési illeték, ártalmatlanítási illeték, vízóra és hitelesítés, külön vízszennyezési díj, hogyha átlépi az évi 500 köbmétert. Összesen egy családnak egy évben nagyjából 160-200 ezer forintnyi pluszköltsége keletkezett. A második kategóriában a nagy fogyasztók tartoznak, ők évi 500 köbméter fölött fogyasztanak. Rájuk a kutak könnyített regisztrációja után a következő féle adókat vetették ki. Talajvízkivételi illeték, locsolásnál felszíni vízkészlet visszavezetési díj, környezetvédelmi adó, vízóra áramlásmérő hitelesítése, a szivattyúzáshoz környezetvédelmi engedély kell. A költségek összesen 1000 négyzetméteres terekre 1000 köbméter talajvíz kiszivattyúzás esetén 6-700 ezer forint. Kiket érinthet a kutak későbbi megadóztatása? A magyar emberek többségének nincs furt kútja, így ők azt hiszik, nyugodtan hátradőlhetnek, őket nem érinti ez a kérdés. Pedig a kutak megadóztatása minden magyar családot érinteni fog. Minden Magyarországon megtermelt élelmiszer árában meg fog jelenni az az adó, amit kivetnek a vízfogyasztásra, öntözésre, vagy akár az engedélyeztetés, a szakvélemény költségei is. Tehát éljen valaki tömbházban, vagy olyan helyen, ahol nincs kút, az élelmiszer árán keresztül végül minden ember pénztárcája meg fogja érezni a kutakra kivetett adót, hiszen az élelmiszer előállítók kénytelenek lesznek azt áthárítani a lakosságra. Milyen további negatív következményei vannak a kutak regisztrációjának? Miután tökéletes kontroll alatt tartják majd a talajból felvett és oda visszajuttatott víz mennyiségét, innen már csak egy tollvonáson múlik további adók kivetése, mint például a Hollandiából jól ismert nitrogén szennyezési adó, ami az ottani gazdákat teljesen ellehetetleníti. És miközben a hatalom többnyire a felszíni, megújuló vizeket, talajvizet használó furtkutak tulajdonosaira összpontosít, aközben vessünk egy pillantást az igazán nagy vízkincsünkre, a mélyebb rétegekben lévő termálvizeinkre, vagy éppen az ásványvizekre, hogy azzal mi a helyzet, még mielőtt elmondanám, hogy hogyan tudunk harcolni a jelenlegi furtkutakra vonatkozó regisztrálási kötelezettséggel szemben. Európa az ásványvíz források hazája. A Földön nincs még egy ilyen gazdag régió, és sehol máshol nem használják fel ilyen intenzíven ezt a természet adta kincset.
Hazánk Európa egyik leggazdagabb ásványvíz lelőhelyen rendelkező országa, nagy föld alatti vízkészlettel rendelkezik, rendkívül gazdag ásvány és gyógyvizekben. Magyarországon 159 minősített ásványvíz van, Európában ennél több ásványvízmárka csak Németországban és Olaszországban található. Csak hogy ezeknek az ásványvizeknek és kutaknak ma már jelentős része külföldi kézben van, és nem csupán az olyan közismerten külföldi márkákra kell gondolni, mint a 14 000 éves Zalaszentgróti lelőhelyről származó Naturakva ásványvízre, amely a Coca-Cola tulajdona, hanem még a nagyon magyarnak tartott szentkirályi ásványvíz is valójában mára egy magyar bázisú, multinacionális céggé változott, a cseh Mattoni 1873 csoportot tulajdonló olaszországi Pascale családdal való egyesülés után. Az már a Fidesz kormányokra jellemző sajátos magyar történet, hogy amit a multik nem tudtak megszerezni, azt Mészáros Lőrinc bekebelezte. Ez történt az Aquarius Aqua ásványvízzel, amely korábban a piac legnagyobb szereplője volt Magyarországon. Miután egy áfacsalási ügy miatt csődbe ment, 3 évvel ezelőtt állami segítséggel Mészáros Lőrinc érdekeltségébe került. Ugyanakkor még a tulajdonviszonyoknál is sokkal érdekesebb, hogy valójában ki, illetve kik keresnek igazán nagyot egy palack ásványvízen. Egy 1,5 literes ásványvíz fogyasztói árában maga a víz ugyanis a legkisebb, szó szerint filléres tétel, miközben egy-egy palackon a kereskedők és a költségvetés keres a legtöbbet. Egy 99 forintos ásványvízből maga a víz, pontosabban a kitermelésért fizetendő úgynevezett vízkészlet járulék mindössze filléres tétel. 21 forint azonban az áfa, és 2,5 forint a környezetvédelmi termékdíj, ez mind az államot gazdagítja. Emellett pedig több mint 27 forint a kereskedelmi árés, ami pedig többnyire a multikat, a globális nagyvállalatokat gazdagítja. Itt vagyunk Ásodhalmon, és hogy miért jöttem ide? Azért, mert itt áll mellettem Fakkelman István barátom, Ásodhalom alpolgármestere, akinek a segítségével már egyszer sikerült megakadályoznunk ezt a kormányzati tervet a kutak regisztrációjával, vagy akár megadóztatásával kapcsolatban 2017-ben. Fakkelman István alpolgármester, akkor még polgármester voltam, volt az, aki fölhívta a figyelmet, és elindította az ellenállást ezzel kapcsolatban, és innen a homokházságról elindult egy ellenállás, és ezért tolták ki a moratóriumot egészen mostanáig, és most újra Fakkelman István volt az, aki felhívta a figyelmemet arra, hogy lejár a moratórium, és majd mindjárt elmondom azt, hogy hogyan akarjuk ismét megakadályozni ezt a szerintünk nagyon-nagyon veszélyes tervet, de előtte azért annyit tegyünk hozzá, hogy szerinted mivel adós a kormány? 221 éve adós ez a kormány, a jelenleg és a mindenkori kormány, akik kormányozta ezt a vidéket azzal, hogy összekössék a Dunát a Tiszával, és egy olyan csatornarendszert építsenek ki, második csatornarendszert, amelyet 1802-ben kiépítették a Bácskába, és ettől lett egy aranybácska abból a Bácskából, mert egy stabil ökológiai viszonyokat teremtettek ezzel. Ezt mi várjuk azóta, és 1947-ben elkezdték építeni, 22 kilométert megépítettek, aztán a politika kifarolt belőle, és azóta se támogatja senki, hogy ez az elsivatagodás, ez megálljon itt, és itt mezőgazdasági termelést lehessen folytatni, kiszámítható mezőgazdasági termelést lehessen folytatni. Mivel ide nem vezették el a vizeket a külterületre, ezért muszáj kutakat fúrni a gazdáknak és a tanyatulajdonosoknak, hogy tudjunk inni és tudjunk termelni. Ezt a kutat mindenki a saját költségén fúrta, ezek még nem épültek be a termelői árakba, itt mögöttünk egy sárgarépa föld van, ültetvény van, de hogyha vagy be kell jelenteni a kutakat, és a különböző szolgáltatások és a bürokráciái fizetni kell, akkor ezeket kénytelenek vagyunk beépíteni a sárgarépa árába, a tojás árába, a hús árába, mindennek az árába, és bárki, aki városba is, akár városba is lakik, meg fogja fizetni ennek az árát. Mindenkit ellenállásra kérek, azt kérem, hogy itt a leírásban található linken
írják alá azt az ívet, amelyet már több mint 6000-en eddig is aláírtak, és ezekkel az aláírásokkal, akár több tízezer aláírással is gyakoroljunk nyomást a kormányra, akadályozzuk meg ezt a tervet. A Mi Hazánk mozgalom országjárásba kezdett, járjuk az országot, én most éppen majd Bajára megyek, a bajai piacra, de az országgyűlési képviselőink szerte az országban már ott vannak az utcákon, és felvilágosítjuk az embereket, és arra kérjük őket, hogy tegyenek meg mindent, akár az aláírásukon keresztül, vagy akár azzal, hogy levelet írnak a polgármesterüknek, az országgyűlési képviselőjüknek, és arra kérik, hogy ne szavazzák meg, ne támogassák ezt a politikai szándékot, amely egy globális terv része.